macskám. Most már tudja, hogy macska. Olyan ezt csinált, mint az álmom, nem? Mit csinálsz? Gyilkolom a macskákat. Mit tekelsz rajta? Mi az? Macska! Ja, az a feje? Úgy félem fogtam itt a szart. Állatvédők ide. Jó van, várjál. Még mozog. Jó van, összejösszem. Martom, ezért macska. Hát minek? Így áll a vérhívő, így áll. Ez meg. Ez olyan szám. Szívesen fejem fogtam. Valamelyik boszorkánynak a macskáját is tudja. Kedvesem, egy fotót nyomjál már még, ez az első macskája. Bocsánat, beállok, jó? Vacsora megvan, úgyhogy ne aggódjatok. Ha sokan vagyunk, több lesz a szar. Mi a bullhót mászik a szélén? Aha. Tényleg ott van, nézd, ott. Hopp, most ugrott ki belőle. Menjél már innen! Az is belemegy a pörköltbe? Gyuri, hívd a kutyának! Utálok, vegetsz Fújjál még! Százszor. Ennyit a kajáról? Na, ajtók menjenek hajtani oda be. Akkor oda teszem. Elvtársak, hajtóvonalba!